Sziasztok! Szeretném megmutatni nektek, mint dolgozok mostanában. Ami most dolgozok, az a Parkside Multi-Charger projekt, melynek célja, hogy a Parkside X20V Team akkumulátorok töltését egyszerűbb és átláthatóbbá tudjam tenni. Ami azt jelenti, hogy szeretném, hogyha lenne vagy későbbiekben egy webes felügyeleti rendszere, viszont addig is lesz egy alapverzió, ami bár buta és nem ad semmilyen plusz információt a zöldön és a piroson kívül, de mégis megoldja azt a kérdést, hogyha munka után hazaviszed az akkumulátoraidat, akkor ne kelljen ott állnod a töltő fölött és cserélgetni, hanem ő megoldja azt, hogy körbejárja ciklusosan az akkumulátor töltőt. Ehhez a gyári töltőt fogjuk felhasználni. A gyári töltőnk van nekünk egy pozitív pinünk, van egy ID-nk és van egy negatív pinünk. A pozitív-negatív pint azt majd FET modullal fogjuk kapcsolni, még az ID pint azt rá fogjuk kapcsolni egy ilyen helyes kis ESP-re, és ez az ESP fogja majd küldeni a töltésjelet a Pro verziónál. Nyilván a standard verziónál minden felügyeletet a gyári töltő fog ellátni, függetlenül attól, hogy ez a gyári 4,5 amperes vagy a régebbi. Ugye úgy tűnik, mintha az akkumulátoron 4 csatlakozó lenne, de mint mutattam, a töltő csak 3 pint használ föl. Az ID szálat, amit mutattam az előbb a töltőn, azt majd egy ilyen relésorra fogjuk rákötni, és ez a relésor fog azért felállni, hogy semmiképpen se kavarodhasson össze a két akkumulátor egymással. Míg a normál verziónál egy töltő fog körbejárni 8 darab akkumulátoron, a Pro verziónál már két különálló töltő fogja végigjárni az akkumulátorokat, A oldalt, B oldalt, és függetlenül egymástól fog tudni tölteni a két oldal, tehát igazából 4 akkumulátor fog körbejárni egy töltőn. Gyakorlatilag ez a projektnek a célja. Nyilván a Pro verziónál lesz egy webes felület, MQTT támogatás, integrálható lesz okos otthonba, és minden, ami csak ilyenkor kell. Ez még a fejlesztésnek nagyon az eleje. Igyekszem, ha nem is napi szinten, de heti szinten új eredményekkel jelentkezni. Természetesen közben fut az RFF projekt is, meg vannak apró projektek is, amiket csinálok, de ez a két fő szál van most, az RFF projekt, illetve nem hazudok, 3 főszál. Az RFF projekt van, az Anycubic Cobra 3 fej klipperesítése, illetve a Parkside-os akkumulátor projekt. Ha érdekel ezek közül bármelyik, akkor kövesd a weboldalon, ez a 3dps.hu, illetve valahol itt van hozzá link, illetve hogyha szeretnéd támogatni a fejlesztéseket, illetve a munkámat, mellette szintén találtok egy forfoundos linket. Köszönöm, hogyha megosztjátok a videót, és hogyha esetleg van építő kritikátok, akkor szívesen fogadom a komment szekcióban. Sziasztok! Ja, és iratkozz fel!